videó most egy egészséges ételről és egy egészséges turmixról fog szólni. Kicsit kapcsolódva a korábbi blogbejegyzéseinkhez, amik szintén egy ilyen egészséges kajahétről szóltak. Tehát minden nap volt egy egészséges étel, és gondoltuk, hogy erről csinálnánk videót is, ugyanis találtunk nagyon jó, úgymond, hát ilyen shake vagy turmix receptet. A másik pedig olyan étel lesz, amit akár főételnek is el lehet fogyasztani, vagy akár valami kis délutáni úrinak. Igen. A Bonzó webáruházból választhatunk egy turmix gépet, mégpedig egy ilyen kisebb turmix gépet, ami több színben kapható, és mi egy olyan sárgát kaptunk, amit ugye rá lehet csavarni magára a készülékre. És az nagyon szuper benne, hogy miután elkészült az egy személyre szóló turmix, lecsavarjuk a kis aprító részét, és rá lehet rakni egy olyan felőt, amiből majd lehet inni, tehát ezt nagyon könnyen el lehet akár reggel is készíteni, ugyanis csak lecsavarod az aprítót, és aztán felrakod a felőt, és már viheted is magad a suliba. Persze bármelyik másik gyümölcsel el lehet készíteni, hogyha nektek ezek nincsenek otthon, de mi így szeretjük, és mi így ajánlanánk, úgyhogy lássuk. Szükségetek lesz eperre, és mi ezt fagyasztva vettük, és felolvasztottuk, és nagyon-nagyon finom, normális eper íze van, ugye. Aztán kókuszra, fahéjra, banánra, fejenként egyre, és mivel ugye mi két adagot készítünk, ezért van nálunk kettő, illetve chia magra, ami egy nagyon egészséges magáról a blogban is írtam, amikor az egészséges hét volt. Az a lényeg, hogy ezeket a magszemeket egy kis vízzel fel kell engedni, és akkor, amint látjátok, ilyen zselés, nem olyan folyós állaga lesz, és ez is egy kicsit így összébb rántja a turmixot, illetve ugye, mivel nagyon sok vitamin van benne, még jobban egészséges lesz. A salátához egy ilyen zöldségszeletelőt fogunk felhasználni, amit szintén a Bonzó webáruháztól vettünk. Ez egyébként egy ilyen csibó márkájú zöldségszeletelő. Tehát ahogy láthatjátok, kétféle szeletelődése is van, egy kisebb és egy nagyobb, ezt lehet váltogatni, és a leszeletelt zöldség vagy gyümölcs ebbe a tálkába esik itt alul, tehát csak így rá kell hajtani, ahogy majd látni fogjátok a videóban is. A saláta hozzávaló egyébként még egy zacskó ilyen sima jégsaláta, igen, csicseri borsó. Paradicsomok, répa, uborka, valamint curry. Ahogy el fogjuk ezt készíteni, a répát felszereteljük és megrillezzük a csicseri borsóval együtt, aztán a paradicsomot és a salátát hozzáadjuk az uborkával együtt, és a curryt azt pedig a grillezésnél fogjuk felhasználni ízesítőnek. Emellé a saláta mellé pedig fogunk még készíteni egy avokádós krémet, ez is egy nagyon egészséges fajtája a kenyérre kenhető dolgoknak, amit majd barna kenyérrel fogunk enni, mert az is egészséges, és ez a két étel így egy nagyon finom egységet fog alkotni. Thank you.
miközben Panni a háttérben főz, én el fogom készíteni az avokádós krémet, amit ugye majd a barna kenyérre fogunk enni. Ehhez szükségetek lesz egy avokádóra, ugye paradicsomra, vöröshagymára, illetve sóra, ezeket fogjuk felszeletelni, ugye a krémet kicsit villával majd összenyomkodjuk, vagy az avokádót kicsit összenyomkodjuk majd egy villával, és ebben a tálban összekeverjük. Akinek van hozzá olívaolaja, az azt is tud még hozzáadni, hogy kicsit kenhetőbb állaga legyen. Nekünk sajnos az most nincsen, úgyhogy anélkül fogjuk elkészíteni. Ennyi lett volna ez az egészséges turmix és saláta, reméljük, hogy tetszett nektek, és hogy ti is követni fogjátok az egészséges életmódot, mivel hát ugye tavasszal kell dolgozni a nyári testre, és találkozunk a legközelebbi videóban. Sziasztok!